Sziasztok, Lőrinc Orsolya vagyok, és azt mondták, hogy az első 3 percben, mondjak vicceket már, hogy ahogy elkezdek beszélni, elkezdenek az emberek bejönni, de nagyon rossz vagyok viccmesélésben. Én szabadúszó IT recruiter vagyok, meg HR tanácsadó, főleg KKV-knak dolgozom és startupoknak. Ez azt jelenti, hogy olyan emberekkel dolgozom, mint ti. Tehát, hogy semmi közük a HR-hez nagyjából, meg úgy nem is szeretik, meg úgy interjúztatni is kéne, meg azt nem tudom, olyan erőforrás igényes, szóval, hogy nyűg az egész. Szóval, amit én csinálok, az picit több, mint az, hogy jelölteket viszek egy céghez, hanem ebben a folyamatban az elejétől a végéig próbálok segíteni. Hogy mi is ez a folyamat, ezt ezen a szlájdon látjátok. Ezt egyszerűbb úgy megérteni, körülbelül, mint egy ilyen, nem tudom, szoftverfejlesztés életciklusa, jön az igény, megtervezzük, specifikálunk, lefejlesztjük, lezárjuk, üzemeltetjük, utánkövetjük, így nagyon egyszerűen nyilván. Hogy honnan jöhet az igény? Hát jöhet a befektetőktől. Aki dolgozott startupnál, ezt úgy, hogy az a legnagyobb szívás, amikor a kockázati befektető pénzt tesz a cégbe, és akkor így hirtelen nagyon sok embert kell felvenni. Az nagyon-nagyon gáz. Jöhet az ügyféltől, jön egy új projekt, hirtelen fel kéne venni, nem tudom, 10-15 Java-fejlesztőt, és akkor mindenki vakarja a fejét, hogy hogy lesz 2 hónapon belül 10 Java-fejlesztő. Illetve a legszerencsésebb eset, amikor hát akkorára nő a termék, annyi ügyfél lesz felhasználó, hogy elkezd a cég szépen növekedni. Nyílnak új pozíciók, ugye itt mindig az ember végig gondolja, hogy előléptetünk, átszervezünk, vagy felveszünk valakit. Amiről én most beszélni fogok, az az, hogy hogyan vegyünk fel valakit. Ugye a tervezés minden azon múlik, hogy tervezzük meg, ha nem tervezzük meg, akkor nagyon érdekes dolgok tudnak történni. Például a régi kollégák elmennek, vagy az illető próbaidő alatt felmond, tehát hogy nagyon kockázatos tud az lenni, ha nincs végig gondolva az, hogy kit keresünk és mire. Aztán persze jön a stratégia, erőforrás, becslés, kockázatelemzés és hasonló dolgok, ugyanígy itt is vannak. A kockázatokról már beszéltem, ha hirtelen növekszünk, például mondjuk megduplázzuk a csapatot fél éven belül, abban van egy olyan kockázat, hogy lehet, hogy akik a régi motorosok, ők így elszállingóznak, már nem tudják tartani a tempót. Ugye erőforrás becslés, hát egy fejlesztőnek a pótlása, az simán kerülhet-e az éves bérébe. Szóval itt nagyon nagy összegekről beszélünk, több millió forintokról is per kopf. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezért is nagyon fontos, hogy tudatosan álljunk bele. Amiről én most beszélni fogok, az pontosan ez a munkakörelemzés és munkakörértékelés, hogy milyen szempontokat gondoljatok végig, hogyha új munkatársat kerestek. Utána persze majd jönnek a mindenféle mérőeszközök megválasztása, hol teszteljünk, hogy interjúztassunk, meg a végén kell egy ajánlatot is adni, az is nagyon izgalmas tud lenni. De ha nincs meg a tervezés, akkor az egész további folyamat az bukhat könnyen. Na, hát ezekről fogok most beszélni, mik a szakmai követelmények, munkakör jellemzői, cégkultúra, munkavégzés keretei, fizetés, juttatások, kiválasztási folyamat, tehát hogy ez, legalább ezeket végig érdemes gondolni az elején. Ugye a munkakör elemzés az nem álláshirdetés, meg nem is munkaköri leírás, hanem egy olyan folyamat, amikor megvizsgáljuk azt az igényt, hogy az honnan jött, és hogy tudjuk azt az igényt kielégíteni. Ugye általában ezeket munkakörökben fogalmazunk meg, de mondjuk, ha én egy 5 fős vagy 10 fős cégnél dolgozom, ott nem biztos, hogy beszélhetünk még konkrét munkakörről, hanem lehet, hogy feladatkörök lesznek. Ugye nem lesz külön tesztelő, meg nem lesz külön fejlesztő, meg nem lesz külön üzemeltetés, hanem tudom, hogy bőven dolgoztam ilyen cégeknél, amikor 5-6 ember csinált mindent, ott azért nehéz munkakörről beszélni. Ugye a szakmai ismereteknál ez az, amit mindenki szokott tudni. Tehát megkérdezem, és milyen embert kerestek? Nem tudom, legyen .NET-be tapasztalata. Tehát ideig azért mindenki eljut, de azért itt azért sokkal több mindenről van szó. Iskolai végzettségeken lehet vitatkozni, de azért egy adott cégnél el lehet gondolkodni, hogy ha ők kérnek diplomát, azt miért kérik. Lehet, hogy az ügyfél kéri, vagy más oka van, hogy miért elvárás. Az erkölcsi bizonyítvány az egy nagyon érdekes dolog. Pont tegnap kértem be egy jelöltől, egész egyszerűen azért, mert az ügyfél, ahol
adatbázisokon fog dolgozni, olyan adatokat fog látni, ami hát kritikus. No. Úgyhogy kell a büntetlen előélet. Szerintem ezt a részt a legegyszerűbb végig gondolni. Kell angol, nem kell angol, milyen angol kell, vagy esetleg német kell. Aztán itt kezdődnek az érdekességek. Nem tudom, hogy amikor embert, tehát hogyha új munkatársat kerestek, akkor valaha végig gondoltátok-e már azt, hogy neki hogy fog kinézni mondjuk a mindennapja, vagy a próba ideje. Tehát nem mindegy, hogy annál a cégnél, ez is egy konkrét példa a közelmúltból, azért került egy jelölt elutasításra, mert még soha nem hallott continuous integration-ről, nem tudta, hogy néz ki az agilis fejlesztés. Ezt le kell tudni szögezni az elején, hogy fog, bemegy reggel 9-re, vagy valamikor 7 és 11 között, attól függ, hogy milyen a munkaidő, utána mit fog csinálni. Milyen lesz egy átlagos napja, amikor oda jön, milyen projektekre fogjuk tudni rátenni, milyen feladatokat fog végezni. Ugye a próbaidőt is, próbaidő elvárásait is érdemes végig gondolni, tehát ne 3 hónap után gondolkodjunk azon, hogy Lajos vajon megfelelte, mert nem tudjuk, hogy minek kellett volna megfelelnie. Ugye ez nagyon, nagyon ciki tud lenni, szóval a célkitűzések is fontosak. Kikkel fog együttműködni, kik lesznek az ő külső, belső ügyfelei. Ugye a belső ügyfelek alatt a többi osztályt értjük, hogy ha ő egy fejlesztő, kivel az integrátorokkal, az üzemeltetőkkel, kivel kell naponta kommunikálnia. Akkor, ha nincsenek is egy cégnél KPI-ok, Key Performance Indicator-ök, azért arról jó, ha van elképzelésünk, hogy mit nevezünk jó teljesítménynek. Most itt nem is feltétlen mutatók, meg ilyen nagyon hard számok, de ezt a kérdést úgy is meg tudnám fogalmazni, hogy hogyan fog az illető visszajelzést kapni. Milyen formában, milyen gyakran és kitől. Ugye ez nagyon fontos szempont, hogy a két dologból érezzük, hogy jól dolgozunk, hogy megfelel a fizetésünk, és kapunk visszajelzést, pozitívat és negatívat a munkánkra. Ezt is érdemes előre átgondolni. Most hirtelen felveszünk 10 embert, lesz 2 új team lead, ki fog annak a 10 embernek, mikor fog visszajelzést adni próbaidő végén, 1 év után. Tehát, hogy ezek mind erőforrás igényes dolgok, hogy ezeket mind érdemes végig gondolni. Úgy szintén döntéshozatal. Meddig tart az illetőnek a döntési kompetenciája? Mi az, amire ő még rábólinthat? Rábólinthat arra, hogy igen, én ezt a túlt szeretném használni, vagy csak javaslatot tehet rá. És ugyanitt ide tartozik a felelősségi kör is, hogy miért vállal ő felelősséget. Azért a kódér, amit bekomitolt, vagy egyébként valami egyébért is, és mi van akkor, hogyha ő a rossz gombot nyomta meg? Hogyan fogjuk őt számon kérni? Milyen következménye van a hibázásnak? Itt most nem egy ilyen blaming culture-ről beszélek, de mondjuk például nem tudom, legutóbb jót nevettem Facebookon programozók csoportba, valaki beírt, hogy kitöröltem az adatbázist, mit csináljak. Hát ne Facebookozzá. De hogy például ilyenkor mi van? Van olyan, hogy kirugunk valakit, mert több millió, nem tudom, dolláros kárt okozott. Tehát, hogy érdemes ezeket végig gondolni, és ugyanígy a karrierutat. Lehet, hogy amikor felveszik az embert, ez még nem fontos, hogy mi lesz vele 3 év múlva, de az a nagy büdös igazság, hogy 1 év alatt az ember megtanulja az adott cégnél, hogy mit kell csinálni, a második évben elkezd jól teljesíteni, a 3. évben meg azon gondolkodik, hogy elmegy. Tehát azért nem árt gondolkodni előre. A cégkultúra, na ez egy mús. Ezt így senki nem tudja, hogy mi ez, de így beszélünk róla, hogy így kulturális változás, meg meg ez történt, meg az történt. Én ezt nagyon egyszerűen néhány kérdéssel meg tudnám fogalmazni, milyen főnökök vannak a cégnél, ők milyen stílusban vezetnek, mikromanedzselnek, vagy ilyen jófej, bratizós főnökök. Tehát, hogy ki fog tudni velük jól dolgozni. Ez nagyon nem mindegy. Hol van annak a pozíciónak a helye a szervezeti struktúrában? Ha nekem valami problémám van, kinek szólhatok? Ki fog engem mentorálni? Ki tud nekem segíteni? Kinek delegálhatok feladatot, ha egyáltalán vannak ilyenek az adott pozícióban? Kommunikációs stílusok szintén ide tartozik, illetve az alkalmazkodó készsége egy cégnek az, amit még így könnyű megragadni, hogy ez egy gyors cég, például a startupok ilyenek, hogy pörgünk, csináljuk, túlóra van, iterálunk, magyarán a kukába dolgozunk 2 heten, tehát hogy ez vagy mondjuk lassú a szervezet, és akkor engem nem zavar az, hogy kitalálunk valamit, és akkor 1/2 év múlva még mindig csak tervezgetünk, és legalább 3 évre szól a projekt. Tehát hogy az, hogy ki milyen kultúrába tud beilleszkedni, az ugye meghatározza a személyisége.
De amikor ott ül velünk szembe, és úgynevezett személyiség alapú kiválasztást csinálunk, akkor az, kit keresünk, és hova fogjuk tudni beilleszteni. Ugye, és még egy fontos tényező itt, a főnökökön kívül, hogy milyen, tehát így tudnám megragadni, hogy milyen csapattagokkal fog ő együtt dolgozni. Milyen személyiségű emberek ők, kikre nyitottak. Tehát ugye mindenki ilyen nagyon kommunikatív fejlesztőket keres mostanában, de mi lesz a, nem tudom, Lajossal, aki a Schönherz harmadik emeletén végig vovozta a tanulmányait, ő ki fogja fölvenni. Tehát, hogy amikor például diverzitásról beszélünk, akkor ne csak arra gondoljunk, hogy vegyünk fel női programozókat, hanem vegyünk fel mondjuk esetleg introvertáltabb személyiségeket is. Illetve a cégkultúrához tartozik, amit még könnyű megragadni, ez ilyen szokások és rituálék, ugye az ilyen sportrendezvények, csapatépítők, trófeában zabálás, meg sörözés, meg ilyenek, hogy ezek például hogyan működnek a cégben. És hát a praktikus dolgok, hogy néz ki a foglalkoztatási forma. Alvállalkozót keresünk, vagy alkalmazottat keresünk. Jöhet-e 6 órában, vagy jöhet-e 8 órában. Ugye ha 6 órát hirdetünk meg, akkor lehet, hogy gyeses kismamák is jöhetnek a cégünkbe. Ugye vannak ilyen kezdeményezések, hogy ők is tanuljanak programozni. Hogy néz ki nálunk a munkaidő? 9-től 5-ig tart? Vagy esetleg rugalmas, vagy törzsidő van? Ki mikor jár be dolgozni? Ugye van olyan ügyfelem, ahol totál szabad az egész. Mindenki akkor dolgozik, amikor akar. Akkor viszont ez feltételezi azt, hogy olyan embert vegyünk fel, aki képes alkalmazkodni a csapattársaihoz. Tehát ne az legyen, hogy várok, megcsinálok valamit, és akkor utána várok, mert a másik este 8-kor kezd dolgozni. Ügyelet, rendelkezésre állás. Van ügyfelem, ahova tök mindegy, kit keresek, nem akarok reklámot csinálni, de egy üzemeltetési csoport, hát ők így 24/7 dolgoznak, és a vezető mondja is, hogy ez ilyen életforma, tehát hogy ide ne jöjjön olyan, aki nem tudom, éppen az első gyerekét, ez így nyilván nincs kimondva, de hogy nehéz olyan munkatársat fölvenni, aki szeretne hazamenni 5 órakor a családhoz. Érdemes végig gondolni. Hát a munkavégzés helye az evidens, tehát hogy ha Budaörsön van a cégem, akkor Gödöllőről viszonylag nehéz lesz embereket toborozni. És az utazás is egy érdekes kérdés, itt is egy konkrét példával tudok élni. Volt régebben egy cég, akik egy olyan kollégát kerestek, akinek van legalább 10 év tapasztalata, tehát ilyen nagyon, nagyon szenyor valakit, akinek az ideje 60%-ában utazni fog külföldre, de nem Ausztriába, meg Németországba, hanem az USA-ba, meg Szingapurba, meg nem tudom. És akkor az ember így elgondolkodik, hogy ez tök jó, de akinek van legalább 10 év tapasztalata, az valahol 30 és 40 év között lesz. Vajon ki az a célcsoport, aki képes utazni ennyit? Mert ugye elmondhatjuk, hogy 30 és 40 év között azért jellemzően az embereknek családjuk van, nem biztos, hogy utazni szeretnének. És hát a munkakörnyezet, most kinek fontos a babzsák, meg kinek nem, de hogy nyilván ezek is az, hogy néz ki a környezetünk, az nagyon sokat elárul a cégről. És ugyanitt a munkaeszközök, mit fogunk tudni annak az embernek, vajon amikor ő beáll az első napján, akkor oda fogjuk-e tudni neki tenni azt a 2 milliós csomagot, a notebookot, a széket, a monitort és társait, amire szükség van a fejlesztéshez. És a fizetés... Hát igen, hát hogyan honorálja a cég a kölcsönzött tudást? Ugye én nagyon annak a híve vagyok, hogy ezt nem így megvásárolja, hanem az így az emberek fejében van ez a tudás, amit arra az időre, amíg ő ott dolgozik, addig valahogy honorál ez a cég. Ugye ez is sok mindenből áll, alapfizetésből, díjazásból. Hát itt azért piaci információkat érdemes nézegetni, amit 5 évvel ezelőtt leírtunk volna egy ilyen dokumentumban, az ma már biztos, hogy nem érvényes. Szépen mennek fel a fizetések. És hogy ezen kívül egyébként mi az, amivel még lehet kompenzálni az illetőnek a munkáját. Ugye amikor így egy munkakör mellé egy fizetést teszünk, akkor tulajdonképpen azt határozzuk meg, hogy nekünk mennyit ér az a munka. Sok mindenből ki lehet indulni, például, hogy mennyit fizet az ügyfél. Vagy milyen fizetések vannak a piacon. A lényeg az, hogy nézzük meg a cégen belül, hogy ne legyenek vérfeszültségek. És ugye ez főleg olyankor probléma, amikor
új embereket kell felvenni, akik már az új piaci fizetéseket kapják meg, és ott vannak a régi kollégák, akik akár 20-30%-kal kevesebbet keresnek, mint az újak. Hát ez azért elég nagy fejtörés akár a KKV, tehát akár a multiknak is, de a KKV-knak aztán pláne. És hát, hogy hogyan kommunikálunk erről a fizetésről, mennyire transzparensek ezek a fizetések. És ez már ott látszik, hogy amikor valaki beküldi a jelentkezését, megkérdezzük a fizetési igényét, azt vajon kihallhatja és kiláthatja, és milyen formában. És végül az utolsó, ez a kiválasztás folyamata, ezt is érdemes előre kitalálni. Tehát akkor lesz az objektív és standard, akkor tudunk jelölteket akár összehasonlítani, hogyha mindenki ugyanazon a folyamaton megy végig. Itt nagyon sok szempont lehet, aki nem tudom, tanult kutatásmódszertant vagy akár méréstechnikát, annak sokkal könnyebb végiggondolni azt, hogy milyen mérőeszközöket használjunk és mire. Mire jó az interjú, mire jó egy otthon végezhető teszt, mire jó a párprogramozás, mire jó a próbaidő, próbanap. Ugye ezeket érdemes végig gondolni, és hát a döntéshozatal is egy nagyon izgalmas kérdés tud lenni, mert ha van egy próbanap, amikor az illetőt ugye odaültetjük a csapatba, az tök jó, mert akkor meg tudjuk vizsgálni, hogy van-e kémia, de utána például a csapatnak van-e beleszólása, van-e vétójoga, kinek van vétójoga, lehet vétójoga, hogyan döntik el, konszenzus alapján, vagy egyszerű többségben. Ezek nem egyszerű kérdések, és bizony sértődések is tudnak belőle lenni. És hát a kiválasztási folyamat iszonyú sok időt viszel. Tehát arra, ezt ugye jeleztem az elején, hogy erőforrás becslés, tehát ha csak azt nézem, hogy egy jelöltnek mondjuk három szakaszon megy át, van egy interjúja, van egy házi feladata, meg utána bejön még egyszer beszélgetni bértárgyalásra, ez legalább kétszer másfél óra, plusz a megbeszélése. Most elkezdeném kiszámolgatni, hogy mérnök óra díjban ez mennyibe kerül, csak egy embernek az egy interjú folyamata, az, tehát tényleg horribilis összegekről beszélünk, úgyhogy amikor eldöntjük azt, hogy mi hány interjúkört szeretnénk, akkor bizony erre is gondolni kell. És hogy végül is ennek az egésznek mi az eredménye? Hát egy doksi, mindig mindennek egy doksi a vége, ezt így tudjuk. De hogy mire lesz ez jó? Ez arra lesz jó, hogy tudjuk, hogy már vagyunk arccal. Akkor beülünk az interjúra, fogjuk tudni, hogy mit szeretnénk kérdezni. Hol lehetnek a kompromisszumok, hol tudunk kompromisszumot kötni, és például vitás helyzetekben van mire hivatkozni. Tehát végül is ez egy használati utasítás lesz, amire utána lehet a munkaköri leírást építeni. Például egyébként a szerződések kötelező eleme, de el szokott maradni, illetve könnyebb lesz álláshirdetést is írni. No, én ennyit szerettem volna elmondani nektek, és remélem, hogy voltak benne új gondolatok. Köszönöm a részvételt!